Úristen, semmi pénzzel kell menni a Novatbankba. Hogy lesz így anyák napjára ajándék? Hé, ki vagy te? Én vagyok, Kislaci vagyok, a főnök úrhoz jöttem. Milyen ügyben? Üzletügyben. Be vagy jelentve? Be vagyok jelentve, 10 órára kértem az időt. 10 órára? Még van egy perc. Megkérdezem. Igen? 20 milliót már Másfél cserélni. van. Valami kis látom WhatsApp keres. Azt mondja, hogy 10-re van bejelentve. Még van 2 percet. Még 2 percet ládám ki, aztán engedjük be. De hát nem ott hozza meg. Novack úr óráján még csak 50-80, szóval még 2 perc. Elnézést kérek. Gyere ide! Faz! Megfogom meg. Most mi van? Bele. Szép jó napot! Jó napot kívánok! Hogy nézel ki? Bocsánat, Novack úr, elnézést kérek. Azért jöttem, hogy egy kis kölcsön kérnek, hogy anyák napi menekülést tudjak venni anyukám. Lehetséges egy kis kölcsön. Kérhetnék egy kis kérni. Alázat is. Kérni. Hát... Egy olyan 25 000 forint, ha esetleg akadna, az... Mennyi pénz? Mennyi... Bocsánat, nem, bocsánat. Kapsz ennyit? De ez csak 17, ne, kérem, főnök úr. Elég az annyi is. Kérem szépen, csak... Ne, kérem, ne. Csak még egy kicsit, csak mondom, ne jaj, bocsánat, nem akartam magához élni, csak egy kicsikét, nagyon kicsikét. Még... Uram, Visszafizetem, bocsánat, hogy a szavába vágtam, elnézést. Visszafizetem kamatos kamattal. Kérem. Jó, uram. Menjen. Bocsánat. További szép napot. Köszönöm szépen. Hozzátok ide. Hova visz meg? Gyere már! Hol van a pénzem? Meg lesz a pénz, egy halálidőt Akkor meg lesz a pénz. Még egy hetet kérem. Egy hetet? Csak egy hetet. Nem lesz. Tuti üzlet! Tuti nagyon jó! Kérem. Csak egy hetet. Egy hetet kérem. Tudod mit? 4 hét, 10 rugó. Nem tudom, úgy. Hetente. Nem tudom, mit szeretnék. Kérem, ez az egy hét meg lesz, és utána nem kérek többet semmit. Becsinálni, kérem. Vigyétek el. Ne itt húzzon a vére. Hagyjanak!
ki. Képzeld, hogy kitalálás őket. Ki nem fizet, az életével fizet. Ilyen olvaszbank.